Hello, sziasztok, én Pro PvP Gamer vagyok, és ebben a videóban azt nem tisztelt TP6-ot tudni fogni. Igen, és innen is indult a videó. Sziasztok, én Pro PvP Gamer 22 vagyok, és most elindul a Skype-és videó, amiben velem tart PvP Gamer. Akkor csapassuk is neki. Én gyerekek a háttérzőkért, ha előre bocsánatot kérünk, legalábbis én. Én is Én szerintem akkor átmegyünk is Marira, hogy kírom, hogy videó előre van. az még van rajtam, akkor indulok is. És mentem. És igen, defákat nem fogok ölni, hogy szerezzék az cuccot maguknak, hogy igaz, hogy kéne a pénz, de hát hogy szerezzék maguknak a cuccot, akkor nem ölöm őket. A diásokkal célrészézek meg azokat ölöm meg, akik nekemesnek, vagy pedig szakikarddal nem vannak. Jó van gyerekek, én át is jöttem, ha minden igaz magasra. Nincs megyek. És igen gyerekek, a tegnapi live elég jól sikerült. Ja. Úgyhogy... Bocsánat. 5 live. Gyorsan elugrálok. Nincs már senki, veszek egy kis OP-t. Semmi baj, egy kis OP. Jó van gyerekek, remélem, hogy jól fogjuk megcsinálni ezt a videót. Majd szerintem vágok alá a zenét, meg minden. Mindegy, lehet, hogy valaki van itt, már hallgatom, hogy pozitívó. Nem te volt? Nem, minden pozitív. El is ment egy erőm. A szarra el is ment egy erőm, gyerekek. Kellett vennem aranyalmá ért. Nekem van. Ó, fönn is van egy gyerek. Kettő is. De szerintem diás. Hát fölnézek, figyelj. Gondolom enchant van. Egy vasszettes. Egy vasszettes, de jön neki fele. Egy vasszettes. Nem, az egyik diás. Gyere be gyorsan. Üssed a diásat. Kinyírom a vasassal gyorsan. Persze. Jó megosztás. Üld a diásat. Megöltem. A vasast. Ott a diás. Egész jó. Leesett a diás. Leesett. Milyen kardja volt? Out. Éli arról tudjon. Nézd. Valaki itt van bent. Segíts! Meghalok. Ahhoz kösz. Öljük meg, mert azért sem nekünk az előbb. És ne engem is légy. Sorry. De az egyébként még így is kell indulni? Olyan? Ne vicceljen már velem. Egyébként nekem nincs kódszertem és nagyon tudom. Kódszertem nincs. Nekem az a baj, hogy élni, és nekem is így kódszertem. Ott a gyerek, de leszettem rólad. Hát mi? Tudtam azért gyerekek. Igen, egyébként sokan kérdeztétek, hogy mivel veszem a videóimat. Ezelőtt Bandicam-mel, OCam-mel, OBS-sel vettem, most pedig már Prepszel veszem. Vagy visszasorolva? Hát sokat visz, meg én eléggé nagyon be vagyok fogva. Nagyon be vagyok fogva. Pedig be akartam kritálni. Júj, OP-et ennél luxus. De be is koptam! Ne szívassatok! Segíts már, bekoptam! El kell menekülnöm. Meghalok! Meghaltam. Oké, fölvettem pár cuccodat, de nagyon-nagyon üt a gyerek. De ez a gyerek egyébként nem értem, hogy ölt meg engem. Oké, fölvettem egy csomó cuccodat. Ha minden igaz. Nyilván, mit vettél? Nem tudom. Futok vissza spórra. Fölvettem a gigantodat. OP-t vettél föl tőlem? Nem. Te 11-en voltál? Igen. Akkor ki meg vasszál? Ja, itt van, visszaadom a gigantot, hol vagy? Azt oda belogoltam. Hú, elég félem van az és hol vagy itt a gigantot? Nem kell. De itt a gigantot a szikrázó. Nem kell. De nekem sem. Nem voltam. Akkor biztos? Nem kell. Jó, akkor megkaptam a gigantot. Az baj, de vagyok kúpó. Egyébként nem értem, hogy a gyerek miért csak akkor. Egyébként 2 vényben nem kopott le, pedig egy csomót időtünk vele. Hát nem kapott. Erőt az érzőszok. De engem nagyon hamar ki fog megnyúlni most, de hát. Az van. De nem ez nincs diál. Egy vége, igen. Jó, nekem most nem gyere.
Viszont egy dia mellett van, hogy ezt olvaszom. Nekem van egy csomó olyan dia város V3. Véd egy Ha V3. ki is jött egy gyerek, akkor itt ezt változunk egy jót. Hol vagy? Vagy mi a... De hogy csinálom? Gyerekek, ez mi? Havas. Júj, de bekritölt a gyerek! Segíts! Nem tudok menni. Nem érek oda. Az biztos nem lesz. Meg fog ölni. Gyere már gyorsan. Szerinted én mit próbálok csinálni? Hogy esetleg hol vagy? Itt havason. Ha látlak. Hello. Próbálj valahogy félreközni, de nem se. Olyan szinten, hogy nem vagyok. Nekem OP-znom kell. Azért nem vagyok, hogy van, hogy én nem. Üssed már, nekem nincs az, hogy értettem. Nem, Be fog futni szerintem. Na most ő van. húzzá! Nehogy tőled. Ja, nem akartam. Most már lőtt ki. Most már lőtt ki. Szia. Köszönöm a részvételt. Gyerekek, úgy bekopott. Ja, én meg ilyen full kopott szedbe vagyok ám. Én nekem is bekopottam, azt szedtem úgy elég rendesen. Hát én így jöttem ki. Hát kiabálta, hogy jöjjek, én meg jöttem. Hogy jár. Erről akkor Ferkit. Terminator. Oké volt király. Akkor már csak egy gatyát kéne beszerezni. Sárkányom biztos, hogy nincs. Nyilván szeretett kéne. Sarkany. Nem. Oké, ez van. Ez van, ez van. Csak egy... van minden. Van egy új gyémánt, ez minden. Diagatyád nincs? Így. De fölösen nincs. De tudnál még, akkor én így jötted bevenni. Akkor ez... Merre. Jó van gyerekek, szerintem egy 5 percet még nyomatom a videót körülbelül. Nézzem, 5 perc, oké, és akkor megyek. Én annyit már nem, lassan befejezem, hogy ne legyen. Annyi szar, opa megint OP-t tettem, most az véletlen volt. Azért én is eszek egy jókot, nem ártana. Cukorkára biztos nem érek, átnézes Marira, mert cukorkán csak nem jött meg. 12 mentőért ki eszed. Mondom, egyet adna 12 mentőért. Ez azért luxus lenne. Ide jó van, gyerekek írjuk, hogy videó van. Mert miért nem? Eddig elég jó megmentettem a búgádot. Eddig kétszer megmentettem. Vagyis hát először a cuccaidat. Most a búgán. Gyorsan átrambozok Szobrosra, hogy nehogy lelőttének itt nekem hátba. Ilyesmi. Nem tudom, hogy hány megás lesz ez a videó. Remélem azért elég jó lesz. És remélem engem is elég jól hallottok. Szóval nagyon király lenne egy jó videót. Összetudni hozni van. Ráadásul Fretszel veszed. Itt a gyerek. Te is oda mész? Én négyen van is oda, hogy hol van? Hello, szia, szevasz! Nem volt rajtam erre, azért nem voltam, mert is Mustafa, hogy szerelő srácok. Bejöttem? Nem, ott a gyerek, befagyott a szerver. Eljöttem. Rajtam sincs. Az mekkorát lökött OP-val! Kicsit nagyon-nagyon durva volt a gyerek. Hoppá, vagy izézítem magast. Akkorát ütött a gyerek belém OP, hogy átlökítem 2 jumpot. Volt nálad mentő? Leesett ilyen balfasz, még nem láttam. Mondjam, biztos, hogy nincs. 5000-en van. Elsérül. Nem belemásztálok. És igen, gyerekek, szerintem 8 mindtől 7 kor befejezem, akkor még 2 percet a videót. Én már befejezem, fölérünk és befejezem. Ugye nem OP, ezt csak kijövök ebből a lyukból és befejezem. A háztetőni idilli hely. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek, én ProPV voltam, ha tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel, velem tartott PP Gamer, sziasztok!